Lehet egy animációs film egyszerre megható, szórakoztató, kreatív és látványos, úgy, hogy közben olyan nehéz témákat feszeget, mint az, hogy mi történik a lelkünkkel az életünk előtt és után, mi az élet értelme és mi a boldogság kulcsa. Are you ready? A Walt Disney Pictures és a Pixar összeszedte azokat az embereket, akik a világ legjobb animációs filmjein dolgoztak, és neki gyűrkőzött. Lássuk, sikerrel jártak-e? Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, két különböző generáció szemszögéből. Ha most jártok nálunk először, és ti is szívesen olvastok és moziztok, mindenképp érdemes feliratkozni, hogy mindig napirenden legyetek az újdonságokkal. A Twitter és Instagram oldalunkon pedig további érdekességeket és véleményeket olvashatok két videó megjelenése között is. A napokban megnéztük a Walt Disney Pictures és a Pixar Animation Studios új közös animációs filmét, a Lelkiismereteket, és annyira tetszett, hogy úgy döntöttünk, az idei első videónk erről fog szólni. A Lelkiismeretek néhány hónapos késéssel december 25-én debütált a Disney Pluson, a magyar mozik pedig január 28-ától fogják vetíteni. Előjáróban még annyit, hogy a kétszeres Oscar-díjas rendező Pete Docter, aki többek közt a Szörnyerté, az Agymanók és a feldirektora is volt, most sem hazudtolja meg önmagát. A remake-ek és franchise-ok korában merészen egy teljesen új eredeti témát választott, Mike Jones, Ken Powers és Tina Fey segítségével megírta a forgatókönyvet, és összehozott egy látványvilágában és hangzásában is egyedi, magával ragadó filmet, amely úgy szólít meg gyerekeket és felnőtteket, hogy közben elkerüli a kliséket, és megtartja az érzékeny egyensúlyt a komoly téma és a szórakoztató vicces hangvétel között. Ezen a szemed és füled gyönyörködtető érzelmi hullámvasúton egyik pillanatban önfeledten nevetünk, a másikban meghatódva törölgetjük a könnyeket a szemünkből, és végül elgondolkodunk rajta, mennyi szépség vesz körül minket a mindennapokban, amit észre szembeszünk. Történet. A történet főszereplője egy középiskolai zenetanár, Joe Gardner, aki egész életében arra vágyott, hogy nagy jazzzenész lehessen, és egy napon végre megkapja álmai lehetőségét, hogy egy sztár zenekarában játszhasson. Örömmámorban úszva hazafelé tart a meghallgatásról, amikor váratlanul balesetet szenved, melynek következtében kómába esik, a lelke pedig elhagyja a testét, és átkerül a nagy azutánba, ahova azok kerülnek, akik meghaltak. Kétségbe esetten küzd a visszajutásért, és kalandjai során összetalálkozik 22-essel, aki egy fiatal lélek, amely még sosem tapasztalta meg, milyen az élet emberként, és nem is nagyon kíváncsi rá. Ebből a csöppet sem egyszerű alaphelyzetből kiindulva kísérhetjük végig Joe-t és 22-est, ahogy egymást támogatva megpróbálják átvészelni a rájuk váró nehézségeket. Szereplők. Joe Gardner eredeti szinkron hangja az Oscar-díjas Jamie Foxx, akit többek között a Django elszabadulban, a Project Powerban és a Robin Hoodban láthattunk. A fiatal lélek 22-es eredeti hangját a forgatókönyvírásban is észrevő Tina Fey adja, akit a bajos csajokban, a párterápiában vagy a Mega-agyban láthattunk már. A film fantasztikus zenei világáért olyan zsenik felelnek, mint a Nine Inch Nails együttesből ismert, azóta már közös filmzenéjékért kitüntetett Michael Trent Reznor és Atticus Ross, valamint a jazz világában nagy névnek számító Jonathan Michael Batiste, aki olyanokkal zenélt együtt, mint Stevie Wonder, Prince vagy Lenny Kravitz. Ennek a triónak köszönhetően váltakozik a jazz és az elektronikus zene olyan mesterien a filmben, amelyhez foghatót még nem hallottunk. Érdekességek. A Pixart úgy ismerjük, mint az animáció úttörőjét, a majd 25 évvel ezelőtt megjelent első Toy Story óta, és ebben az esetben egy igencsak nagy költségvetésű, ambíciózus projektet vittek filmre, hiszen már a cím felvet egy nehéz kérdést. Soul, vagyis lélek. Hogy néz ki egy lélek? Hogy mozog? Hogy néz ki az élet előtti lét, az univerzum nagy azelőttje? Hogy néznek ki azok a lények, akik a lelkeket útba igazítják a túlvilágon? A zseniális magyarázat a karakterek mögött, amelyek kicsit funky, kicsit jazz kinézetűek, az, hogy az univerzum lebutítja a kinézetüket, hogy egy egyszerű emberi elme számára is befogadható legyen. Így születhettek meg az univerzum rendjéért felelős lények, akik igazából élő, mozgó vonalakból alakultak ki, melyeket a Pixar munkatársai először 3D szobrokként alkottak meg, hogy aztán azokból kiindulva készíthessék el a virtuális 3D modelleket.
A kreativitás, ami ebben a filmben megjelenik, lélegzetelállító. Úgy a közel fotorealisztikus 3D textúrák, mint a karakterdesign területén sikerült ismét bebizonyítaniuk, miért váltak a legnagyobbakká a 3D animáció területén. Ehhez jön még a mesteri történetmesélés, melyet a fantasztikus zene visz még közelebb a szívünkhöz. Véleményünk. Nekem azt tetszett a legjobban, amikor bekapták a pizzát, és pont ugyanúgy esett ki a popójukon. Hát azért ugye, mert ott nem tudnak enni, vagy valamit érezni. Ez a nagy azelőttben volt, igaz? Igen. Tehát ott nem lehetett, nem működött se a szaglás, se semmi olyasmi, ami a testhez tartozik, igaz? Igen. Az érzékszervek, azok nem úgy működtek. A legnagyobb kihívás szerintem az volt tényleg, hogy ábrázolni, designerként megtervezni, és animátorként animálni lelkeket, akik még nem születtek meg, mert ugye szellemekről van elképzelésünk, olyanokról, akik már meghaltak, és a lelkük mondjuk vándorol, arról már voltak filmek, de olyanról még nem igazán volt, akik megszületés előtti lelkek, hogy azok vajon hogy nézhetnek ki. Igen. És én olvastam, hogy a Pixarnál egy csomó kutatást végeztek, hogy az emberek hogyan képzelik el először is, és aztán, hogy hogyan megvalósítható ez, ugyanis a végén egy ilyen félig áttetsző labda alakú lény lett belőle, aminek hol megjelennek a kezei, hol eltűnnek. És egy kis farkicája. Igen, és még az arca is, tehát gyakorlatilag ezek a smiley-szerű lényeknek az arcaik is megjelenhetnek akár feljebb, lejjebb a testükön, nem muszáj pont felül legyenek. Igen, most mondod, engem ez az emoji filmre emlékeztetett egy kicsit, mikor ott volt az emoji film, és amikor azok a szkennedik, azok is így eltűntek a kezeiben minden. Szerintem nagyon kreatív az egész. Igen. És ezek a pálcika emberek, ezek akik irányítják a lelkeket. A Jerryk. Igen, ezek is úgy, mint egy ilyen nagyon absztrakt festmény úgy néznek ki. Igen. És ők is folyamatosan változnak. Én nagyon bírtam még azt, hogy 22-esnek mennyi mentora volt, akiket mindig, tehát ott volt többek között még Therese anya is, meg Abraham Lincoln, meg egy csomó minden próbáltak felkészíteni az életre, és mindet kikészítette idegileg. Kedvenc jeleneted, Nóri, neked mi volt? Szerintem pont az, amikor így jöttek az a rengeteg ilyen flashback, hogy ki volt az rengeteg mentora. Igen, ezek a bevágás. Amúgy tele van ilyen easter egg-ekkel az egész. Igen. Nagyon-nagyon sok utalás van, sőt, még olyan Pixar munkatársakra is van utalás, akik dolgoztak régi Toy Story filmeken például, és azóta már meghaltak. Igen? Igen, bizony. Olyanokra is van utalás benne ezekben az ilyen bevágásokban. Az is nagyon jó volt még a filmben, hogy voltak poénok felnőtteknek is, tehát ilyen kicsit intelligensebb poénok, főleg amikor ezek a mentorok voltak ezekben a flashbackekben, meg voltak olyan kis poénok is, amiket ilyen 5 éves is megérteni, és az is röhögni. Archimedes bírtam a gyrosszal, meg a gyrosszal. Ez geniális volt. Therese anyát is nagyon felhúzta, és aztán Abraham Lincoln-t, és hogy kinek az arca van a 25 centesen, és kinek van az $1. Jaj, nagyon-nagyon jó volt. És a gyerekek számára meg ott vannak az ilyen egyszerű poénok, mint a pizzaevés, hogy bekapják a pizzát, és alul ugyanúgy kipottyan. Igen. Vagy mikor a macska ott volt aztán a szalagon, és tudom, meg belementek a macskának a testére. Igen. És hol van a macska, és akkor mutatja a macskát a futószalagon a fény felé. Nagyon-nagyon jó volt. Nekünk nagyon tetszett, és engem, ami nagyon meglepett zenészként, hogy mennyire jól összetudták dolgozni az elektronikus zenét, tehát a kimondott szinti zenét, teljesen elektronikus zenét a jazzzel. Igen. Ami ennek szerintem teljes ellentéte. Mert ugye a szinti zene, az elektronikus zene az arról szól, hogy minden teljesen kontrollálva van, és egy ilyen rácsban bepötyögjük akár a hangokat. A legszélsőségesebb esetben. A jazz meg pont arról szól, hogy a zenész teljesen elengedi magát, és átadja magát az improvizációnak. És ezt a kettőt sikerült olyan fantasztikusan összedolgozzák, hogy úgy érezted, hogy ott annak van a helye, és kész. Igen. Egyáltalán nem volt idegen egyik a másiktól. Aztán a két világ, ugye a nagy azelőtt, a nagy azután, meg a föld világa, hogy mennyire teljesen más volt, és valahogy mégis hasonlított. Mégis tudtad, hogy összetartozik a kettő. Ugye 3D-sként meg figyeltem a textúrákat, meg figyeltem azokat a New Yorknak a kinti jeleneteit, ahol a levelek
Esnek le a fáról. Esnek le a fáról, meg magát az utcát, ahogy mutatja, gyönyörű volt, majdnem fotorealisztikus, és látszott rajta, hogy nem azért nem fotorealisztikus, mert azt nem tudták volna elérni, hanem mert ezt a rajzfilm lookot meg akarták mindenképpen tartani, és azért nem mentek el a túlzottan fotorealisztikusba, de gyönyörű. Én még emlékszem annak idején, kb. 25 évvel ezelőtt, amikor a Toy Story kijött. És az a technológia, amit a Toy Story-nál használtak, a 3D animáció, akkoriban leesett állakat eredményezett. Tehát mindenkinek le volt szakadva a pofája, mindenki csak nézte, hogy lehet ezt ennyire realisztikusan, ennyire háromdimenziósan megcsinálni. És valahogy meg tudták őrizni ezt a kis előnyüket, hogy még a mai napig is képesek olyan technológiát felvonultatni. Na jó, ez egy bazi nagy költségvetésű film volt, ugye 150 milliárdból gazdálkodtak, de akkor is. A történetmesélés fantasztikus. Tehát az, hogy ezt a két egymásnak teljesen ellentmondó hangulatot, ugye élet a halál előtt, élet a halál után, ez nem vidám téma. De közben mégis meg tudták őrizni az egésznek a könnyedségét, hogy az ember hatalmasokat tudott rajta nevetni, és nem lett klisés, nem lett gagyi. Igen, mert teljesen új ötlet, ilyen nagyon, nagyon jó, nagyon kreatív. Semmi nem volt benne ezelőtt. Szóval minden tiszteletünk a Pixar és a Walt Disney Pictures-é, mert ezt most nagyon odarakták, és hogyha lehetőségetek lesz rá, nézzétek meg, ne hagyjátok ki. Amúgy tudtátok, hogy a Jamie Foxx, aki ugye volt ennek a főszereplőnek a hangja, az igazából ő zenél? Persze. Szerintem még az volt vicces, hogy látta ugye 22-es, hogy mit csinálnak az emberek úgy minden nap, és amikor látta ott lent a metró, igen, ott volt egy zenész, és mindenki adott neki pénzt, és ő is akart valamit adni, és akkor letörte percéből egy darabot, és azt dobta oda. Igen, és ahogy rácsodálkozott, igaz? A mindennapi élet szépségére, amit észre se vesz az ember. Tehát olyan, hogy lehull a fáról a levél, vagy... Hogy az milyen szép. Igen, vagy az, amikor attól felfúj, van egy ilyen rács, és akkor felfúj a levegőt, utána valaminek a... Igen, a szellőző aknából feljön a levegő. Vagy ahogy beleharapott a pizzába. Az nekem mindig egy élmény. Nekem is. Tehát ő, aki még soha nem élt, igen, egyből megtapasztalta az élet apró örömeit. És a filmnek valahogy ez az üzenete szerintem, ez az alapüzenete, hogy nem biztos, hogy mindenkinek elhivatottságot kell keressen. Ugye az van, hogy mindenki keresi azt a kis szikrát, ami kiteljesíti majd, hogy élni kell. Mi lesz majd az erőssége, mi lesz majd az, amit a legjobban tud majd az életben. Igen. Mi ugye vannak ennek, hogy akik például zenére születtek, akik zenészek, vagy mi volt még a másik, fodrász, és ő ezt keresi. Igen, és a végkövetkeztetés meg inkább az, hogy annyi apró szépség van az életben. Igen. Ha azokat nem vesszük észre, akkor nagyon sokat vesztünk. És azokat is észre kell venni. Értékelésünk. Kezdjed te, Szilvi, az értékelést, hanyast adsz belőle? 10-ből? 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 Hát 10-es. Kár, hogy nem 100-ból. Én adnék 11-est, ha lehetne. Én még egy 100-as is ad. Nekem is. Én pedig amúgy nem vagyok nagy rajzfilmrajongó. Nagyon Szerintem ez jó volt. És meg akarom nézni még egyszer. Ilyen tipikus animációs, mint ilyen családi animációs film. Jó egy ilyen esti mozizásra. Ajánlott. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, és várunk titeket legközelebb is egy újabb videóval itt a Two Generations csatornáján. Ne felejtsetek el feliratkozni, ha még nem iratkoztatok fel. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, nyomjátok meg a kis csengőikont is, és ha bármilyen véleményetek van, építő jellegű kritikát szívesen veszünk, akkor kommenteljetek. És ne felejtsetek el minket bekövetni Instagramon és Twitteren, hogyha plusz információkat szeretnétek. Sziasztok! Sziasztok!